Sziasztok! Ismét Dark vagyok, és ezennel bemutatom, hogy működik a Zeppelin mod. Nekem itt a Too Many Items-em itt van, szóval megvan minden tudtam. Itt kívülről csak építettem gyors egy ilyet, nem nagyon mentem a kinézetre, inkább csak arra, hogy működjön. Na, ugye? Itt van, és itt ha erre jobb klikkelünk, akkor itt, ha megnyomjuk a plusz jelet, akkor elkezd felfele szállni. És minél többször nyomjuk meg, annál nagyobb sebességgel száll felfele. 5-öst megnyomjuk, akkor minden nullába áll, akkor csak lebegünk. Ha a 8-as nyomod meg, akkor előre fele megy. Ha a 6-ost, akkor jobbra. Ha a 4-est, akkor pedig balra. És ha megnyomod a 2-est, akkor hátrafelé tolod, de az csak egyes sebességben lehet, mert nem tudom miért. Így oldották meg. És akkor szálljunk is le, és mutatok egy párat, mert ennek több fajtája is van. Na. Figyeljétek, és akkor úgyhogy jókat, jó. Most nem építek semmi olyan különöset, csak egy ilyen négyzetet, és akkor itt vannak ezek. Hopp, ez 64 lett, mindegy. Kivászom a földet. Jobb klikkelünk rá. És ez csak oldalra tud forogni. Ennyi. Ez csak forogni tud. Se előre, sehova. Csak forogni. Ez például jó ilyen garázs megépítésére, hogyha a tetőt akarjátok elforgatni. Oké. Ezt is, ha még egyszer jobb klikkeltek, akkor ki lehet kapcsolni. Na, akkor nézzük a következőt. Ugyanabban meg lehet építeni, csak a változatosság kedvéért. Na, erre jobb klikkelünk, erre már lehet előrefele menni. Olyan, mintha autó lenne, úgymond. És ezzel már lehet kanyarodni is. Ahogy látjátok, most kanyarodok. És lehet vele előrefele is menni. Na. Oké, ez már a második, és akkor nézzük a következőt. Ezt. Ugye a közepére szoktam rakni, de akárhova lehet. Megnyomod. Ezzel csak fel, és le lehet szállni. Ez ilyen liftekhez jó. Például ezt úgy lehetne megcsinálni, liftnek, hogy kicsit fel, így, ennyire, még, jó, tudtam, hogy ez le, van hozzá távirányító, az itt a másik oldalon található meg. Erre jobb klikkelünk, megnyomjuk a 3-at, és ez nem mindig működik, nem tudom miért. Jó kérdés, hogy miért nem szokott működni. Lehet akkor, hogyha most én kikapcsolom, és akkor most kattintok rá, és 3-as. És működik. Akármilyen messze megyek, működik, hisz a távirányító jól működik nekünk. Jó. És ez távirányítóval is vezérelhető. Például ez úgy lenne jó. Most nem szeretném széttördelni. Igen, ha be van kapcsolva és kreatívba vagy, akkor nem tudom miért, de elfogy a fád.
Ezt látjátok, ilyen vas, és ezt úgy lehet széttörni, hogyha többször kattintasz rá. És akkor itt kijött, látjátok? És akkor ezt így lehetne liftnek megcsinálni. Ne úgy nézzétek, mintha ez lenne az, vagy mármint úgy nézzétek, hogy ez lenne az alja. És akkor így, és akkor csinálunk egy ilyen, igen, újra rá kell kattintani. És akkor itt a mínuszt nyomjuk. Így. Kicsit plusz. 5-ös, és akkor megnézem, hogy igen, itt és nem tudok olyan mélyre leásni, hisz eddig, mert teljesen lapos felületet választottam, mert itt tudom legjobban kísérletezni a mindenféle moddal, de mindegy. Ezt itt le is hiszem. Hoppá, erről van itt szó. Így kiásolom neki egy ekkora kis területet, távirányító, és lefele. És akkor látjátok, hogy ez pont illeszkedik ide. Utána pedig, itt van egy kis föld például, és akkor látjátok, és akkor itt van a lift. És akkor köréje építetek ilyet. Nem pont földből, amiből akarjátok. Hopp. És akkor itt van a lift. És ennyit csinálunk vele. Például ide még rakunk egy ilyet. Itt nem fedjük le, például itt a kijárat, és akkor ezt itt ennyire így befedjük, és akkor például ide rakunk be 2 ajtót, mondjuk. Hol is van? Igen, lejjebb. Itt van az ajtó. És akkor ide berakunk, meg ide egyet. Kivesszük, jó? És akkor itt egy lift. Senki sem nézné ki belőle, hogy ez egy lift. Becsukjuk az ajtót. És akkor elkezdünk felfele menni. Lehet sebességet, 2-es sebességgel menjünk. És ha meg akarunk állni, akkor megnyomjuk csak az 5-öst. Így. Lehet kicsit magasabban álltunk meg. Nem, pont jó. És akkor ide építhettek bármit, egy ilyen szobát például. És akkor így működik lefele is. Lefele gyorsabban szoktam menni. De ezt is meg lehet úgy csinálni, hogy még oldalra csináltok valamit. És akkor, hogy felülre is valami megálló szerűséget. És akkor mármint ilyen ütközőt, például internetnek az oldalán megmutatom. Például így, hogy itt a lifted. Így. És akkor oldalra még egy ilyet csinálsz. És akkor itt már egyből, hogyha fel fog az menni neked. Így. És ha pluszot nyomod, akkor az megállott. Mert tovább nem tud menni. Hát, ennyi lett volna az én kis most, ez a
én kis videóm. Sziasztok! Köszönöm, hogy ezt is megnézitek.